két keréken való egyensúlyozásnak annyi a lényege, hogy a kormányt keresztbe fordítjuk az akadályon, aztán egyeket így pattogtatunk első és hátsó kerékkel. Szóval először ezt tanuljátok meg. Az ilyen kisebb léceken már jól tudtok egyensúlyozgatni, és meg tudtok maradni körülbelül fél percig, 1 percig, akkor próbáljátok meg azt, hogy kiálltok hátsó kerékre, és hátson pattogtok rajta. Ezt is körülbelül ilyen 10 másodpercig próbáljátok meg eleinte. A triál egyik alapmozdulata a hátsó keréken pattogás, valamint a két keréken való egyensúlyozás kisebb léceken, farönkökön, vagy hogyha tudod, akkor sziklákon. Hátsó pattogás. Célszerű először úgy megtanulni, hogy nem tekertek bele, hanem testsúlyból hátra rágyjátok a kereket, és hátra felé pattogtok. Annyi a lényege, hogy pattogtok két keréken, és testsúlyotokat hátra helyeztek, és nyújtok arra, megemeltek a bringát hátra, és hátra pattogtok. Amikor kiállunk hátsó kerékre, akkor mindig egy kicsikét rá kell rúgni pedálból. Igazából a lábunkat először felhúzzuk, körülbelül egy 10 centit húzunk rajta, aztán kilökjük előre. Amire oda kell nagyon figyelni, az a tekerés és a fék kiengedésének jó összhangja. Szóval, amikor elugrunk, akkor a féket mindenképpen engedjük ki, és amikor leérkezünk, akkor már legyen behúzva a fék, hogy véletlenül se essünk hátra. Már jobban megy, akkor próbáljuk több ugrást. Nézzünk egy tekerésből felugrást. Igazából két technika van, amit a kis bringával csinálnak, és amit a nagy bringával csinálnak. A kis bringás technika az inkább az, hogy a féltekerést nyomják meg, szóval egy ilyen lendületvétellel megnyomják. A nagyobb technika, amit a 26-ossal csinálnak leggyakrabban, az pedig az ilyen egykerekezésből való felugrás. Szóval amikor kezdődik a féltekerés, akkor a bringa erejét már kiemeljük, és az utolsó pöccintésből lökjük bele. A szájtop a tekerésből felugrása nagyjából egyenrangú ugrásfajta, oldalt felugrás, magyarul. Igazából annyi a lényege, többféle technikája van, amikor hátson pattogunk és úgy ugrunk el, valamint két ugrásból való felugrás, egyet lökünk előre, nagy lendület, és aztán ugrunk el. És van az, amikor egy ugrásból ugrunk fel az akadályra. Amikor az akadályról leugratok, akkor figyeljetek arra, hogy az akadály élére pattogjatok ki. Ereszitek le az első kereket, aztán pedig kis pedál ugrással, igazából pedál gurulással pedig ugorjatok le, és a végén figyeljetek arra, hogy térdből kellőképpen beletompítsatok. Amikor leérkezik a kerék, akkor a térdetekkel is lerogytok. Leugrásnál célszerű a féket kiengedni, mert így a felni még kevesebb erőkifejtéssel dolgozik, igazából az élettartama így megint csak megnő. Ha ezek az alapugrásokkal már tisztában vagytok, és nagyjából elsajátítottátok őket, akkor megpróbáljuk ezeket kicsit magasabbra is. Fokozatosság elvét azt kövessétek, még csak egyre magasabbra próbáljátok meg. Többféle technika van magasságban, ilyen például az érintéssel való melléülés. Az érintésnél fontos az, hogy hol érintjük meg, ebből is van többféle technika. A 8 rakatnál például itt célszerű megérinteni, itt ez a 7-es fölött körülbelül 4-5 centivel. Van egy olyan technika, amikor a legtetejét érintjük az akadálynak. Igazából azt szerintem nem olyan biztos, mint hogyha betennénk jól az akadályba az elejét, de sokkal lazábban fel lehet remelni. Úgy értem, nem csattan akkorát a bringa, kiméli a villát. Az, amikor itt érintjük meg, ezt a részét, így érintünk, valamint van az érintés nélküli ugrás. Igazából ugyanarról van szó, mint az érintésnél, ugyanaz a technika. Annyi a lényeg, hogy nem érintjük bele az elejét, hanem már előbb megkapjuk a bringát, nem kell akkor a lendület vele, a végét nyomjuk meg. Érintés nélkül két kerékre megyünk fel. Ennek az a lényege, hogy megint csak előbb megkapjuk az elejét, mint hogyha érintenénk, és az első kerékre figyelünk, az elsőt belenyomjuk az akadályba, és testünket hátra helyezzük. Magasabb szájtopoknál is többféle technika van.
Van, amikor szájtoppolunk, és az elejét belenyomjuk az akadályba, majd úgy mellé ülünk. Van, amikor az elejét belenyomjuk, de éppen nem ülünk mellé. Van, hogy két kerékre szájtoppolunk, ennek is többféle módja van, és a szájtoppoknak az a lényege. A nagy lendületvétel, szóval mindennek igazából az alapja a lendület. Fogjátok, jól nagyot belegugoltok, nem muszáj leülni a kerékig. Figyeljetek arra, hogy a bringát húzzátok felfelé lendületvétel után, minél tovább próbáljátok meg a levegőben maradni nyújtott testtel. Nyugrom a szájdot, hogy amikor lendületet veszek, akkor egy kicsit a rakla felüli oldalra kicsit még ki is ülök. Mellélógatás, hát igazából nagyjából ugyanaz, mint a szájdnál, nagy lendület. Minél jobban próbáltok meg fölfelé húzni a testeteket, és minél tovább próbáltok meg a levegőben maradni, majd ezután jönnek a kiülések. A csúsztatásnak az a lényege, hogy beletekertek egyet nagy lendülettel, beletekertek, és próbáltok minél jobban előredőlni, valamint tőféket húzni, valamint itt is próbáljunk minél jobban előredőlni, minél jobban előrefele venni a lendületet, és testünket előre helyezni. Nagyobb a lendület akkor, hogyha hátsó keréken teljesen kipattogunk az akadály éléig, egészen kipattogunk ide erre a részre, és innen rugaszkodunk el. A fék nélküli első hátsónál figyeljetek a lendületre, szóval ott tényleg ott nagy lendület, és az akadály élébe pattintsátok bele az első kereket, aztán ki fogja dobni hátsóra. Célszerű először kisebb akadályokon gyakorolni, valamint itt is menjetek ki az akadály szélére és úgy ugorjatok. Ha a csúsztatásokat már jobban vágjátok, jobban mennek, akkor elkezdhetitek vékonyabbra is gyakorolni. Igazából ilyen ez a korlátos stílus. Amikor korlátra első hátsóznak, korlátra most nem fogom mutatni, viszont mutatok egy ilyen betonhengerre való első hátsót, hogy is kell csinálni. Ott figyeljetek az akadály távolságára, szóval annak mérten kell beletekerni a pedálba, annak mérten kell a lendületet venni. Igazából itt figyeljetek, hogy előre ne essetek, szóval minél jobban próbáltok itt hátradőlni, miután az elejét az akadály élőbe belepattintottátok. Ezt is lehet fékkel és fék nélkül csinálni. És amikor első féket húztok, akkor ne tőfékkel próbáljátok meg, hanem inkább az első féket is csúsztassátok, és amikor az akadály végére ér, akkor ráncsatok be hátsóra, hogy hátsóra kijöjjön.